Horgász utazásunk következő helyszíne Békés megye, pontosan a Gyula és Elek között fellelhető Munkácsi tó. A horgászvíz könnyen megközelíthető, Gyulától Elek irányban haladva 7 kilométeres autózás után hamar rábukkanunk halban gazdag tóra. A Bányató 14 hektáros vízfelülettel rendelkezik, és vizében szinte az összes magyarországi állóvízben élő halfaj megtalálható. A legnagyobb hal, amelyet valaha itt fogtak, egy 53 kg-os busa volt, de nem ritkák a 10 kg körüli pontyok sem. A pontyfogás egyébként is jellemző a tóra, hiszen éves szinten 70-80 mázsa hal kerül betelepítésre, amelynek jelentős része ez a kedvelt halfajta. Áprilisban közel 20 mázsa ponty került a tóba. Amikor stábunkkal a Munkácsi tavon jártunk, éppen 6 mázsa keszeggel gyarapodott a halállomány. Főként dévérekből állt a telepítés, de láttunk karikakeszeget, szilvaorú keszeget és egyéb keszegféléket is a tartályokban, amelyekből ezután egy csúszdán kerültek be a vízbe a halak, hogy aztán megszokva új életterüket úgymond a horgászok rendelkezésére álljanak. Nagyon sokan járnak ide versenyhorgászok is, akik nagyobb megmérettetés előtt tesztelnek, tréningeznek. Mi is bepillantást nyerhettünk egy ilyen próbálkozásba. A horgász számára etetés után szinte nem volt olyan dobás, amikor ne fogott volna valamilyen keszeget. Persze, itt is a finom, könnyű szerelék, a rendkívül kissúlyú úszó, vékony damil, és persze a versenyhorgászok elmaradhatatlan kelléke, a szúnyoglárva tette eredményesebbé a horgászatot. Két és fél óra horgászat után 6 kg, jellemzően keszeg volt a zsákmány, amelyek bemutatás után visszakerültek a vízbe. Nem kell ahhoz ezen a tavon versenyhorgásznak lenni, hogy valaki eredményesen horgásszon a különböző keszegekre, ugyanis hihetetlenül sok keszegféle van a vízben, és nem csak kistermetűek, hiszen tavaly nagyon sok 3 kg körüli dévért sikerült kifogni a tóból. Persze, így aztán a ragadozó halak számára is valóságos paradicsom a Munkácsi tó. Nem véletlen, hogy süllőből fogtak már 7 kg-ost. Csukából pedig sikerült horogra csalni egy 14 kg-os példányt. A tóvize rendkívül oxigéndús, így aztán a nyári kánikulában is mozog és eszik a hal.